Minden családban vannak olyan történetek, amik a gyerekek vagy az unokák arcán folytatódnak. Nekünk nagyapánk mesélt arról sokat, hogy fiatalként 1938-ban ott lehetett Budapesten az eukarisztikus kongresszuson. Most, 83 évvel később váratlan lehetőséget kaptam. A 34. kongresszusról készíthetünk filmet, miközben lélekben már 2021. szeptemberére készülünk, mert 83 év után újra Budapest lesz a házigazdája a kongresszusnak. Ahogy én felkutattam ezt a korszakot, számomra teljesen világossá vált, hogy ők ott olyan tanúságtevők voltak, ők ott kaptak valamit lélekben, amitől már nem voltak ugyanazok, mint a kongresszus előtt. Olyan volt ez számomra, mint egy ajándékdoboz, amit az ember kibont, szoktak ilyet születésnapokon készíteni, és abban van még egy doboz, és még egy, és szinte soha nem ér véget. Valahogy ilyen volt a kutatás is. Számomra egy fantasztikus élmény volt, hogy foglalkozok valaminek a történelmével, és akkor hirtelen azt mondják, hogy most lesz egy eucharisztikus világkongresszus. Az eucharisztikus kongresszus a 20. századi magyar katolicizmus egyik legjelentősebb eseménye volt. Találkoztam olyannal is, aki ott volt, és így kérdeztem, hogy és milyen emléke volt. Kamaszként volt ott, és az arra emlékezett, hogy nagyon sok szép lány volt ezen a kongresszuson. És ennyire volt a keze Pacseli bíborostól, olyan büszke volt rá. És milyen érdekes dolog, soha gondoltam volna, hogy én papkoromban, de akár anélkül is megélhetem ennek a párját. Az édesapám is, mint bencés diák, tehát az ifjúság soraiban ott volt. Rettentő kedves dolog volt, hogy ilyen cérna hangon, hogy szoktam volt mondani, gyerekhangon énekeltük, hogy Krisztus kenyér bor színében. De még mielőtt belevágnánk az 1938-as budapesti eukarisztikus kongresszus történetébe, először tisztázzuk, hogy mit jelent az, hogy eukarisztia. Az eukarisztia görög szó az utolsó vacsorára utal, amikor Jézus azt mondta, aki eszi az én testemet és issza az én véremet, bennem marad, és én ő benne. A katolikus egyház tanítása szerint a Szent Misén átváltoztatott ostjában Jézus ma is valóságosan jelen van. Az eukarisztikus kongresszus ezt az örömhírt hirdeti mindenkinek. Eukarisztikus világkongresszusok viszonylag friss rendezvény típusa a katolikus egyháznak. 1881-ben Lille-ben rendezték az elsőt egy laikus hölgynek a kezdeményezésére. A 19. században megélénkülő eukarisztia tisztelet az egyik gyökere ennek, a másik pedig ezzel az eukarisztia tisztelettel szemben, különösen Franciaországban egy kibontakozó laikus társadalom, egy szekularizáció, egy antiklerikális kormányzat működik, és tulajdonképpen a kezdetek azok arra mennek vissza, hogy ezzel a szekuláris környezettel szemben tegyen tanúságot a katolikus egyház eukarisztiába vetett hitéről. A tervet konkrétan, hogy Budapest legyen egy eukarisztikus kongresszusnak az otthona, a Batthyány családban fogalmazták meg először. Batthyány Strattmann László itt a két világháború között az eukarisztikus kongresszusok nemzetközi szervező állandó bizottságának a magyar tagja volt.
A pályázat beadásakor több időpont is felmerült, végül Serédi Justinián bíboros döntött úgy, hogy az 1938-as év lenne a legalkalmasabb, hiszen ez az év Szent István halálának jubileuma, amit egyébként is megünnepelne a Magyar Egyház. Van egy rivális rendezési igény, mégpedig Lengyelország részéről, és Serédi levele nyomán lépettől vissza Klont bíboros tekintettel arra, hogy a két ország között, a két keresztény nemzet között régi történelmi barátság van, elfogadja, hogy a 38-as év, a Szent István jubileum Magyarország szempontjából egy kiemelkedő alkalom. Az állandó bizottság, amely a budapesti rendezés jogáról végül dönt, az 1936. november 17-én ül össze, és egyhangúan Budapestnek ítéli a szervezés jogát. Az előkészítő szentév 1937. májusában kezdődik, egy ünnepélyes imádsággal. A szervezés sokrétű feladatát a Katolikus Egyház világi szervezete, az Actio Catholica kapta meg. Az Actio Catholicanak már azt lehet mondani, hogy nagy tapasztalata volt országos nagy rendezvények szervezésében is. A legkomolyabb kihívás a megfelelő helyszín kiválasztása volt, ahol több százezer ember fért el egyszerre. Felmérték azt, hogy a Hősök terén tulajdonképpen sokkal több ember elférne, különösen akkor, hogyha mögötte lecsapolják a Városligeti tavat. De nem csak a Városligeti tavat kellett lecsapolni, hanem a Hősök tere is átalakult. A Hősök terének a ma ismert kialakítása is az eukarisztikus kongresszusra készült el. Korábban kerekebb volt a tér, közepében virágágyásokkal, szökőkúttal, ezeket elbontották, és ezt a kőburkolatot akkor tették le, hogy valóban egy gyülekező térként otthont adhasson a kongresszusnak. Az oltár az végül a Szent Péter bazilikának a főoltárának a mása lett, 1/8-ával kicsinyítve. A fehér arany, mint pápai zászlószíneknek az átvétele, tehát egy rendkívül ünnepélyes színvilágot adott, amit nehéz így visszaidézni, hiszen a korabeli sajtó archívumokban fekete-fehér dolgokat láthatunk csak, de hogy ezek sokkal izgalmasabb, vibrálóbb dolgok voltak. A Hősök tere mellett a Szent István bazilika előtt is kinyílt a tér. Szent István bazilika az korábban egy viszonylag sűrű utcahálózatba beékelődve lett telepítve, és emiatt a feltárulása az épületnek, tehát a megérkezés főhomlokzat az egy kicsit beszorult a környező beépítésben. Elhatározták, hogy a bazilika előtti két tömbből 6-6 métert levágnak, úgymond, tehát lebontották ezeket a bérházakat, és ezáltal kiszélesítették ezt a teret. Nem csak jelentős felújítások voltak, templomok is épültek a kongresszus alkalmára. A 9. kerületben található örökimádás templomnak a felújítása készült el például a világkongresszusra, aminek külön megtisztelő felavatása, felszentelése volt, mert Angelo Rota szentelte föl. A Mária Remetei Szentlélek templom például kimondottan az eukarisztikus kongresszusra lett számva. A Városmajori templomnak fontos megemlíteni, hogy azt a világkongresszusra burkolták le. Szent Anna templomban is készült egy hatalmas mennyezett freskó, erre külön pályázatot írtak ki 1937-ben,
Aztán gyakorlatilag elhúzódott ennek a pályázatnak a bírálata, és végül két nagyon fiatal római iskolás művészt, a Molnár C. Pál és a Kontuli Bélának a közös terve, pályamunkája volt az, amely megvalósult. Fontos volt, hogy a főváros is méltón készüljön a vendégek fogadására. A főváros tényleg nagyon komoly támogatást nyújtott az eukarisztikus kongresszus megrendezéséhez és lebonyolításához. Hát nagyon komoly összeget fordítottak az utcák felújítására, új utak építésére, új terek építésére. Renováltotta a templomokat, kivilágították a szobrokat. Ilyenekre figyeltek, hogy örömlányok ne jelenjenek meg az utcán, az utca legyen tiszta. Zászlódíszbe öltöztették azokat az útvonalakat, ahol mozogtak a házak ablakait, kicsinosították virággal, vagy díszítették valamivel, a kirakatokat szintén, tehát mindenre kiterjedt a figyelm. Innét indulnak el a plakátok, propagandairatok és csomagok százas számokban a világ minden részébe. Az 5 világrész szálai a külügyi osztályban futnak össze. Sajtóirodánkból minden nap más élő nyelven futnak ki a hírek 8000 külföldi újság számára. A világkongresszust azt egy rendkívül összehangolt előkészítés előzte meg. Itt a kiemelt plakátot lehet látni, amikből készültek különböző képeslevelező lapok is, hiszen akkoriban ez volt az elsődleges népszerűsítési formátum. Gyakorlatilag a szervezők azt akarták, hogy mindenről a kongresszus jusson eszükbe az embereknek, és mindenki tudomást szerezzen erről. Himnuszra is írtak ki egyébként pályázatot, de az sikertelen lett, úgyhogy végül is a Koudela szerezte a dallamot, és a Banga Béla pedig írta a szöveget, és hát szerintem fantasztikus, amikor megszólal, nem tudom én, 1000 férfi női hangon, hogy győzelemről énekeljen napkelet és napnyugat, az valami egészen fantasztikus, szerintem ma is. Bár a kongresszus rendezési jogát mindig egy város kapja, a kongresszust és az ahhoz kapcsolódó szentévet az egész ország a sajátjának érezte. A Szent István évet is összevesszük a világkongresszussal, akkor ez egy rendkívül gazdag, teljesen az egész országot átfogó építkezési hullám volt. A Szeged-csanádi püspökség is aktívan készült a kongresszusra. Gladfelder püspök körmenetben vonult át Újszegedre, a Szent Erzsébet templom mellé, ahol fölszentelte a Lurdi barlangoltárt. Ez az eukarisztikus év első ünnepi eseménye volt, és a város ajánlotta fel Gladfelder püspök jubileuma alkalmával. Dorog bányászai egy egészen különleges szénoltárt emeltek. Dorog ugye a szénbányászatnak a központja volt ekkor, és ott a bányai igazgató egy nagyon aktív katolikus ember volt, és egy szociálisan nagyon érzékeny valaki volt a Schmidt Sándor, és ő
minden ilyen kezdeményezést támogatott, és a helyi bányalelkésznek az az ötlete támadt, hogy építsenek egy oltárt szénből. És ez a dorogi szénoltár, amit itt a háttérben is láthatunk, amit erre az alkalomra készítettek el, és akkor itt május 30-án volt egy nagyszabású, eucharisztikus ünneplés itt a dorogi szénoltárnál. A vendégek oda mentek a bányásztemplomhoz, és egy baldahin alatt kihozták az oltári szentséget, és a fáklyás sorfalat álló bányászok között jöttek el ide a szénoltárhoz. A leírások szerint itt letérdeltek, és aztán megkezdődött a Serédi Justinian által koncelebrált Szent Mise. Ahhoz, hogy a kongresszus elérje célját, nem csak az épületeket, a tereket kellett felújítani, hanem minél több hívet kellett megszólítani és elhívni, hogy legyenek részesei ennek a különleges alkalomnak. Vidéki híveknek a megszervezése az ténylegesen az Actio Catholica hálózatán, azaz a plébániákon keresztül, az egyházközségeken keresztül zajlik. Tehát ez volt egy nagyon fontos feladat, hogy őket, a híveket felkészíteni erre a kongresszusra úgy, hogy ez ne csak egy nap legyen. Az Actio Catholicának az volt a célkitűzése, hogy a vidéki katolikusságnak körülbelül az 5%-a jöjjön föl a kongresszusra. Ez azt jelenti, hogy körülbelül olyan 300 000 fő. Ennél többet nem is szerettek volna, éppen azért nem, mert a korabeli Magyarországnak a közlekedési, elsősorban itt a vasúti hálózatról van szó, nem bírt volna többet. Nem is egyszerűen csak a sínhálózatról volt szó, hanem a mozdonypark volt. Ugye a román megszállásnál például az talán köztudott, hogy a románok a mozdítható, tehát a gördülő anyagot is elszállították, tehát a kocsikat, a mozdonyokat is elvitték és megtartották maguknak. Végül ezt a problémát úgy oldották meg, hogy a magyar állam az eseményre vasúti kocsikat bérelt. De nem csak vasúti kocsiból volt kevés. A főváros évek óta küzdött lakáshiánnyal. Ugye tudjuk, hogy komoly ilyen nyomortelepek alakultak ki. Kislakás építésekkel gondolta a főváros megoldani ezt a problémát. És amikor kiderült, ugye, hogy az Eucharisztikus Kongresszus lakás vagy lakhatási problémákkal küzd, úgy döntött a közgyűlés, hogy a beruházást előrehozza, és olyan 760 kis lakásra elkülönített 3 millió pengőt. Több, azóta elbontott háztömb épült ekkor a 8., 9. és a 10. kerületben. Az egyik még álló háztömbön még most is hirdeti egy kopott márványtábla a 34. eukarisztikus kongresszus emlékét. De persze a két turnusban érkező több tízezres külföldi és belföldi vendéget megfelelő szállással sem az épülő kislakások, sem a néhány ezer fős szállodai kapacitás nem tudta befogadni. Szükséges volt megkeresni a budapesti lakosokat, és magán helyfölajánlásokra szólították föl, kérték mondjuk inkább így a budapestieket. A lakáshivatalban folyik a főváros lakossága által készségesen felajánlott lakások beosztása. Adta ki 3 nyelvű fizetését a kongresszus tiszteletére, illetve a kongresszus résztvevői számára, és ez tulajdonképpen egy bónusz füzet, vagy mondjuk egy ilyen bónokat tartalmazó füzet volt. Látjuk, hogy Vörös Viktória volt a tulajdonosa neki, aki Temesváron lakott, tehát Temesvárról érkezett a fővárosba, és az érdekessége az, hogy ebben a füzetben ugye látszik, hogy felhasználta az 50%-os vasúti kedvezményt, hogy Temesvárról Kürtösnél átlépje a határt és Budapestre érkezzen, de még külön érdekességét hátul ezek a kis bónok, ahol tulajdonképpen az akkori magyar turisztika, kultúra, művelődés attrakcióit bemutatták, és ilyen kis kuponok vannak. Például ugye ez a kupon a királyi várnak a látogatására jogosított föl, méghozzá 50%-os kedvezménnyel lehetett bejutni a királyi várnak az épületeibe. De a legkülönbözőbb a következő, az például a Magyar Állami Levéltárba 50%-kal be lehetett jutni ugyanúgy.
Ahhoz, hogy a világkongresszus méltó ünnepe legyen az eukarisztiának és egy hétre Budapest a katolikus világ fővárosa legyen, Serédi Justinián bíboros és a Magyar Püspöki Kar minél több külföldi zarándokot hívott Magyarországra. Az idegenek, akik átlépik határainkat, szívesen látott vendégeink. Az önök feladata lesz, hogy vendégeinket, akiket a hit éltető ereje hoz az eucharisztikus év alatt határainkon át, fogadják, vezessék és tájékoztassák. Önöknek, hölgyeim és uraim, melléjük kell állni, meg kell nekik mutatni akár fővárosunkban, akár a vidéken mindazt, ami szép, ami nemes és ami felemelő. Magyarország kezdettől fogva kinyilvánítja, hogy a maga részéről elfogadja, támogatja és célkitűzésként meg is kívánja valósítani, hogy a rendezvény egyházi rendezvény legyen, politikamentes rendezvény legyen. A történelem közelgő vihara nagyon megnehezítette a szervezők dolgát. A politikamentesség ugyanakkor nem jelentette azt, hogy ideológiamentes lett volna a kongresszus, azaz a korabeli Európa fő ideológiai kihívásaira ne kívánt volna választ adni, jelesül a kommunizmus és a nácizmus kihívására. Ortodox többségű Szovjetunióból jelentős számú hívőre eleve nem számítanak. Németországban azonban a katolicizmus erős, így kezdettől fogva célkitűzés, hogy a viszonylag területileg közeli, erős katolikus német területekről minél több zarándok érkezzen. Aminek viszont az az akadálya, hogy éppen 37-ben kerül mélypontra a Szentszék és a náci Németország viszonya. Hitler egyre agresszívabb katolikus ellenes. Ennek megfelelően 38. januárjában Hitler annak az óhajának ad hangot a kancellária felé, hogy nem tartja kívánatosnak a német katolikusok budapesti kongresszuson való részvételét. 38. márciusában bekövetkezik az Anschluss, és ezzel a közvetlen szomszédos Ausztria is a német birodalom részévé válik, és így egyre világosabban látszik az, hogy nem csak Németországból, de a katolikus Ausztriából sem érkezhetnek zarándokok. Gyakorlatilag formális tiltás ugyan nincs, de az utazás lényegében lehetetlen. Ez egyébként nem jelenti azt, hogy kis számú német zarándok ne érkezett volna Magyarországra. Kisgyerekem óta kutatom a történelmet, és így találtam rá erre a zarándok albumra, meg 1930-as Budapesti Eukarisztikus Kongresszuson részevő részletek, mint zarándokok, akik 13 nap alatt közel 3000 kilométert tettek meg, hogy elérnek Budapest, és Budapestről vissza, több országon keresztül, több város is érintettek. Abszolút egyházi ünnep volt, de az állam a szervezésben nagyon-nagyon korán bekapcsolódott, és nagyon sokat segített is, hiszen 38-ról beszélünk, ez a horthy korszaknak is egy kiemelt eseménye volt. Teljesen részletesen kidolgozták az egész programot, ahogyan megérkezik a delegáció. Tehát május 22-én onnantól kezdve, hogy a Pacelli vatikáni államtitkár úr felszállt a különvonatra, és ezt a magyar kormány biztosította, azt a szalonkocsit, ami Rómából Triesten keresztül, Triesten, Nagykanizsán, Székesfehérváron Budapestre érkezett. A teljes utat leírják, hogy hogyan történik, kivel találkozik, hol áll meg a vonat, hol lesz elszállásolva a Pacelli. Tehát egészen 31-ig, május 22-től 31-ig teljesen részletesen le van írva a program előre. A tömeg lelkesedése arra tovább is határtalan, amerre a nagy vendég és a nagyszámú kísérete elvonult.
Ez a Magyar Rádió a Budapest 1-es csatornán. 1938. május 25-e szerda reggel 7 óra. Köszöntjük hallgatóinkat! Budapest felett esőfelhők vannak, több helyen zuhog az eső, mégis nagy napra ébredt ma az ország. Államalapító királyunk Szent István halálának 900. évfordulóján a világ katolikusai Budapestre figyelnek, mert ma kezdődik Budapesten a 38. eukarisztikus világkongresszus. Reggel 8 órakor a Szent István bazilikában Serédi Justinián bíboros herceg prímás tartja a főmisét, majd a kongresszus ünnepélyes megnyitása a Hősök terén lesz délután 4 óra 30 perckor. A megnyitón részt vesz és beszédet mond a pápa követe Eugenio Pacelli bíboros is. A szervezők soha nem látott tömegre számítanak Budapest utcáin. Az eseményt hasonlóan a flamand, a lengyel, a németalföldi és az amerikai rádiókhoz természetesen mi is közvetítjük. Rendkívül rossz volt az idő, még aznap délelőtt is a megnyitó ünnepségekkor, oly mértékben, hogy a pápai szertartásmester Carlo Grano azt kérte Serédi bíborostól, hogy ha itt szakad az eső, akkor szervezzék át a megnyitót. És Serédi ezt mondta, hogy nem, rendben lesz minden, és tényleg valahogy dél körül kisütött a nap, és a szél végig söpört a városon, és gyönyörű szép, ha fotókat nézzük, gyönyörű szép májusi délutánt varázsolt, és ezt a sajtó is, és a helyiek is egyfajta kegyelmi helyzetnek tartották, hogy lám-lám az időjárás is követi azt, mint ahogyan az eukarisztikus kongresszus is a háború sötét egébe egy reménysugárt varázsolt. A Hősök terén a megnyitó ünnepségen sok más íróval együtt ott volt Márai Sándor is, aki így írt az eseményről. És most elkezdődik a körmenet, a papság felvonulása, ez a csodálatos processzió, amely mintha nem is a jelenből és a tér kulisszái mögül indulna el, hanem a mély időből. Az egyház vonul időtlen útján, a történelem országútján, az emberi lélek évezredes vándorútján. A közpapokat követik a püspökök lila talárban, s most feltűnik a bíborosok csapata lángszín pompájukban, mintha Gréco képe elevenedett volna meg. Itt halad a küzdő egyház minden jelképével és minden jelmezével, s jelkép és jelmez mögött feldereng az örök processzió mély és időtől, mulandóságtól független értelme. A budapesti Hősök tere e pillanatban a világ lelkiségének egyik központja, az emberi élet egyik legtitkosabb és legszemérmesebb ünnepének színpada. A szellem és az anyag spirituális és materiális világszemlélet küzdelme végzetes lelki válságba sodorta az emberiséget. Isten áldása legyen velünk! Éljen Mária arcáda! Angol kisasszonyok megtanultak egy balettet. 100 angyal fehér ruhába mentek föl a lépcsőn Pacelli bíboroshoz. A tánctanár volt az egyik oldalon az első angyal, és a másik oldalon édesanyám volt az első angyal. És ennyire volt a keze Pacelli bíborostól. Olyan büszke volt rá. 1938. május 26-a áldozó csütörtök. Arra virrattunk mi a Bicskei Árvaházban, és hát végig gyalogoltuk a kis, hát nem is kis, hát nagy méretű városkát, amíg kijutottunk a vasútállomásra, és egy külön járattal jöttünk föl Budapestre. Ragyogó napsugárban, ragyogó gyönyörű időben foglaltuk el helyünket, autóbusszal jutottunk a Hősök terére, és foglaltuk helyünket a medencében, és néztünk föl a magasba emelt oltáron, az oltári szentségi Jézusra. Nagy ünnep volt. Szerintem nem volt azóta, legalábbis az én élményvilágomban
míg az én első szentmisém sem jelentett annyit, mint annak idején ez a bizonyos nagy, csodálatos ünnep, a eukarisztikus kongresszus ünnep. Az egyik legemlékezetesebb eseménye ez a kongresszusnak az az eukarisztikus hajókörmenet. Ez egy nagyon komoly szervezést igényelt, mert a hajók elindultak az akadémiától, az Eötvös tértől, és fölmentek egészen a Margit-szigetnek az északi csúcsáig, ott megkerülték a Margit-szigetet, lejöttek a Ferenc József hídig, vagyis a mostani Szabadsághídig, ott megfordultak még valahogy a Gellért hegy előtt, és akkor úgy vissza, és körülbelül a Gellért hegy magasságában állt meg az a hajó, amely Pacelli bíboros volt az oltári szentséggel, és onnét adott szentségi áldást. Budapestnek az esti világításán sokat javítottak, tehát kivilágították a hidakat, a Budai vár új világítást kapott. A mai nézők számára ez nem tűnik novumnak, hiszen most már nappali világosságot varázsolunk az éjszakában, de akkor, amikor alapvetően nem volt olyan díszkivilágítás, akkor Budapest valóban ékesen ragyogott, amire fölfigyeltek a külföldiek is, és aztán, amikor a hajók visszaérnek a körmenet után a kiindulási pontra, akkor egy tűzijáték kezdődik, amelynek a kezdését a Gellért-hegyen elhelyezett hatalmas keresztnek a bengáli tűzzel való kivilágítása jelezte, és akkor utána a Gellért-hegyről nagy tűzijátékot lőttek a jelenlevőknek a nagy csodálatára. Ha azt kérdezed tőlem, hogy melyik az az esemény, ami úgy megdöbbentett, ami tényleg megfogott, és egyet emeljek ki 1938 májusából, akkor azt a férfiak szentségimádását mondanám. 1938. május 27-e péntek. ...150 000 férfi állt a Hősök terén. És 150 000 férfi zúgta azt, hogy ott leszek. Ott leszek, ha meg kell védeni a hazát. Ott leszek, amikor meg kell védenem az egyházat. Ott leszek, amikor ki kell állnom a hitemért. És kiabálták, hogy hisznek az Istenben. Ezeket a szerencsétleneket utána a háborúba hajtották. Valaki hazajött, valaki a munkatáborba ment, valaki Szibériába. Ki gondolta volna akkor, hogy amit ők ott mondtak, hogy az bekövetkezik, hogy ők tényleg az életüket fogják adni a hazáért, és tényleg az életüket fogják adni a hitükért. ...1938. május 28-a szombat. Voltak olyan rendezvények, amelyek mondjuk kimondottan az ifjúság számára szóltak. A katolikus leányegyesületek, a
várba mentek föl, a Bécsi kaputéren gyülekeztek, és akkor onnét menetbe mentek el a királyi palotáig, ahol Horthy Miklósnét köszöntötték, és hát akkor Pacelli bíboros is kiment az erkélyre, és megnézte a fiatal lányoknak a csoportját, és ez akkor a turisztikai rendezvényé vált, mert a lányok a saját vidéküknek a népviseletébe jöttek. És korabeli újságok leírják, hogy a hivatalos programok végeztével nagyon sok külföldi direkt taxival vagy autókkal hajtatott föl a várba, hogy még láthassák a lányoknak a menetét, mert valóban ehhez néprajzosnak kell lenni. Látjuk, ahogy nagyon sokféle, nagyon színes, szép népviseletekben a lányok felvonulnak. 1938. május 29-e, vasárnap. A rendőrlegénység szent áldozása a bazilikában. A Budapest Székesfővárosi Közlekedési Részvénytársaság személyzete is szent áldozáshoz járult. A katolikus agrár-ifjúsági legényegyletek díszgyűlése az iparcsarnokban. És hát így érkezünk aztán el a záró rendezvényhez, május 29-én a vasárnaphoz, amelyen két nagy rendezvény volt. Valóban volt egy záró szentmise, amelyet Pacelli bíboros mondott. Datur nobis per mirandum radiofonci artis inventum paterna illa caritate quem invitates omnes exuperat quali presentes vos alloci videmur nobis. És hát a nagy záró szentmise után, még délután 5 órai kezdettel egy nagy zárókörmenetet tartottak, amikor is a Szent István bazilikából kiindulva egy hatalmas körmenet indult az Andrássy úton keresztül a Hősök terére, és mint azt már említettem, ez ragyogó napsütésben indult el, és a menet eleje az még viszonylagos napsütésben érkezett meg, viszont már lehetett látni, hogy nyugati irányból, északnyugati irányból erősen sötét felhők jönnek, és bizony mire Pacelli bíboros az oltári szentséggel kiért a térre, addigra komoly vihar támadt. És itt mutatkozott meg tulajdonképpen az elkötelezettsége a jelenlévőknek, hogy a nyakukba szakadt az zápor, és sokan, különösen a gyerekeket féltették, és a tömeg kitartott. Nemhogy kitartott, hanem még térden állva vízes tócsákba fogadta az oltári szentséget. Ott egy hirtelen döntést hoznak, elmaradtak a beszédek, sem Serédi, sem Pacelli bíboros nem szóltak, hanem szentségi áldást adtak, és véget ért ezzel az eucharisztikus kongresszus. Ezután, ezt nehéz feltérképezni, valószínűleg Pacelli bíborosnak a fejében született meg a gondolat, hogy valahogy a beszéd hangozzék el, és akkor még aznap, vasárnap este, május 29-én bement a rádióba. Die Botschaft der Liebe, des Vinculum Amoris hinaus in die zerrissene, geistig zerklüftete, im Bruderkampf blutende und womöglich
vor neuen Ausbrüchen des Bruderkampfes und des Hasses stehende Welt. Mane nobiscum Domine, fornima ad vesperantia, und zu dem Licht, das von deinem Thron strahlt. Kedves magyar testvéreim, éljen Mária országa! Egy olyan meghatározó esemény volt számára, hogy amikor 1956-ban kitört a magyar forradalom, akkor a magyar forradalom mellé állt, mert megtapasztalta 1938-ban a magyar embereknek a hitét, és maga is hangsúlyozta, hogy azok a fiatalok ragadnak most fegyvert, akik apáiknak a hitét meg akarják őrizni, és a magyar forradalmat igazságos háborúnak nyilvánította. A legfőbb támogatónk volt 56-ban, 12. Piusz pápa, és ezt 38-nak köszönhetjük. A hivatalos rendezvények után május 31-én még itt tartózkodott az országban a Pacelli, és a Pacelli jelenlétében kibontották a Szent Koronát, meg a palánstot, meg a jogart, és a koronaőrök bemutatták ezt a Pacellinak. Szervező bizottság rendkívül sok dicséretet kap különböző helyszínekről. Heiland bíboros is abszolút elismeréssel szól a budapesti rendezésről. Talán a legérdekesebb Henri Janville-nek a 1900-as évek eleje óta az állandó bizottság titkáraként dolgozó világi katolikus francia grófnak a kommentárja. 30 éve szervezi ő az állandó bizottság nevében az eukarisztikus kongresszusokat, és őszintén megmondhatja, hogy az összes közül eddig a budapesti volt a legjobb, legszebb. Nyilván elfogultak vagyunk, de öröm ezt hallani. Rádió Színház. A reménység oszlopa. Felkutattam azokat a szemtanúkat, akik részt vettek az 1938-as kongresszuson. A Farkas Attila atya ugye az nem volt messze, tehát azt is mondhatom, ilyen 1 kilométeres körzeten belül. Tehát ő adta magát, viszont nekem civilre volt szükségem. És találtam egy 102 éves nénit Balatonfüreden, Lotti nénit. Mindketten ebben reménykedtünk titkon. Hát, ha lesz még ilyen egyszer az életben. Lotti, belegondoltál már abba, hogy eltelt már azóta majdnem 80 év? Még kimondani is sok. Ilyenkor szokták azt mondani, hogy mintha tegnap történt volna. Még mindig látom magam a többi lánnyal az egyenruhánkban, a hímzett blúzba és a kalapba. Lotti nénit. Sajnos az idén elvesztettünk, tehát 2021 áprilisában a Covid-ban, de még tudott nekem mesélni a múltról. És elvittem neki a Hegedűs Andrásnak a kötetét, amit szerkesztett. Lotti néni fogta a kezében, lapozgatta, és felismerte a helyszíneket. Amikor 2016-ban a világ megtudta, hogy Budapestet választották, 4 évvel később, tehát 2020-ban az eukarisztikus kongresszus helyszínének, édesanyám csak azt várta, hogy megélje ezt a napot. Nagyon-nagyon-nagyon várta a 2020. szeptemberét, amikor az eukarisztikus kongresszus Budapesten lesz. Tudnélik, ő azon kevesek egyike lett volna, aki ott volt 1938-ban, egy életre szóló muníciót kapott, mert azt kaptak, és volt rá esélye, hogy a következőn is itt lehet. Találkoztam egy miskolci nénivel is, aki szintén az idén halt meg pár héttel ezelőtt. Tehát, hogy olyan furcsa, nem, hogy nekik még volt mit elmondani nekünk, vagy nekem, és hogy pont ez a feladat, ez az a bizonyos láncreakció, hogy van a múlt, de a múltat nem lehet eltemetni, és itt a jelenben vannak emberek, akiknek ezt fel kell jegyezni azért, hogy én a jövőnek el tudjam majd mondani.
vannak sokan azok közül, akik a reflektorfénybe kerültek a kongresszuson. Őnekik később tanúságot is kellett tenni, hogy amit 38-ban képviseltek, azt akkor is képviselik, amikor ezért nem taps jár, hanem verés. ...1938. május 29-én a hirtelen jött vihar hamar kioltotta a hősök terefákjáit, hogy majd azoknak a szerencséseknek a szívében égjen tovább, akik részt vehettek ebben a néhány napban a kongresszus eseményein. És ennek a lángnak a melegére és a fényére szükség volt, mert hamarosan Európára története legnagyobb sötétsége ereszkedett. 10 évvel később, 1948-ban még megemlékezhetett az ország a budapesti eukarisztikus kongresszusról, de néhány hónap múlva kezdetét vette az egyházüldözés. Az egyházi vagyont elvették, a szerzetes rendeket feloszlatták, az egyházi iskolák nagy részét bezárták, akik kiálltak a hitükért vagy szembeszegültek a kommunistákkal, azokra börtön vagy mártíromság várt. Meszlényi Zoltán püspököt, aki az egyik szervezője volt a kongresszusnak és mindvégig kiállt a hitéért, a kommunista hatalom 1950-ben elhurcolta és ismeretlen körülmények között halt meg a kistarcsai internálótáborban. Apor Vilmost, aki Gyuláról vezette a híveket a kongresszusra, 1945-ben egy szovjet katona lőtte le. Mindszenty József zalaegerszegi plébánosként volt ott a hősök terén, hogy majd 11 évvel később, mint a magyar egyház feje, a diktatúra börtönében tegyen tanúbizonyságot a hitéről. Kerkai Jenő, a katolikus agrármozgalom, a Kalott főszervezője, aki ott volt és felszólalt a férfiak éjszakai szentségimádásán, 10 évig raboskodott ártatlanul Rákosiék és Kádárék börtönében. Mihálovics Zsigmondnak, aki a kongresszust szervező akció katolikát vezette, 1948-ban kellett elhagynia az országot. A minap kaptam egy dokumentációt Kölnből egy történész professzortól, aki leírta, hogy Németországban voltak olyan papok, akiket azért, mert a budapesti eukarisztikus kongresszussal szimpatizáltak, letartóztattak és később meg is gyilkoltak. Na most ilyen légkörben, ilyen feszültségtől kísérve mégis emelkedetten zajlott a 38-as kongresszus. Jelenleg azt hiszem sok baja van a világnak, sok minden nyomasztja a világot. Itt most csak a leghétköznapibb dologra, a járványra gondolok, ami miatt halasztani kellett az időpontot. De hát ezen kívül is sok minden van, elsősorban a környezetvédelem. Tehát a globális felmelegedéstől kezdve nagyon sok tényezője van ennek, és bizony ez az emberiséget nyomás alatt tartja, át kell rendeznünk nagyon sok gazdasági és egyéb tevékenységünket, az ipart, a környezetszennyező anyagok kibocsátását, de hát ahogy Ferenc pápa mondja, itt tulajdonképpen egy ökológiai megtérésre is szükség van. A megtérés mindig azt jelenti, hogy az ember változtasson a saját magatartásán. Akkor a 38-ban ez a kongresszus egy békekiáltás volt, az utolsó békeév volt, és a himnuszban is ez visszacseng, hogy forrasz szedjél békességben minden népet, nemzetet. Ugye maga a kongresszus mottója volt ez, hogy Eucharistia vinculum caritatis, tehát a szeretet kötelék az eukarisztia, hogy az eukarisztia kössön össze, és ez most is látjuk, hogy az eukarisztia sokkal inkább összeköt, mint szétválasztana. Ha akkor ez az utolsó békekiáltás volt, akkor azt mondhatom, hogy ez a mostani, ez egy kiállás a hitünk mellett, tehát ezért kell, hogy nagyon sokan ott legyünk, mert igazából annyi mindenért lehet akár felvonulni, tüntetni, bármit a mai szabad társadalomban, hogy a hitünkért álljunk ki. És ezt szoktam mondani, hogy ha kevesen vagyunk, akkor kicsi lesz a tanúságtételünk. Ha sokan vagyunk, akkor azt mondjuk, hogy itt vagyunk, katolikusok vagyunk, és a legjobbat akarjuk mindenkinek, hogy mindenki üdvözöljön. Ez az egyház örömhíre 2000 éve. Tehát ennek a kongresszusnak is kettős célja van, egyrészt megerősíteni a katolikus híveket az eukarisztiában jelenlévő Jézus Krisztusban, másik pedig, hogy tanúságot tegyünk Isten szeretetéről, egy evangelizáció, hogy mindenki meghívást kapott Isten országába, mindenkinek el kell gondolkodni azon, hogy mi van a halál után, mert ez egzisztenciális kérdés. Jézus maga mondja, hogy aki eszi az ő testét, issza az ő vérét, abban annak örök élete van, aki az eukarisztiát magához veszi, hiszen ezt hisszük, hogy Jézus valóságosan jelen van a kenyér és a bor színe alatt, aki szent áldozáshoz járul,
kellő lelki felkészüléssel, megtisztult lélekkel, akkor Jézus azt ígérte neki, hogy örök élete van. Akarunk-e örökké boldogan élni? Jöjjünk el minél többen, érezzük át, hogy egyek vagyunk, érezzük át, hogy Krisztus az életünk központja, akivel találkozni tudunk ebben a formában egész különlegesen. Persze találkozhatunk vele minden nap, találkozhatunk az imádságban, találkozhatunk a hétköznapi szentmisékben, de egy ilyen nagy esemény ezt is fölfokozza. Tehát nagyon érdekes dolog a léleknek a hatása. Amikor nagyon sokan vannak együtt, akkor élményszerűvé válik az, hogy itt valami több van jelen, mint az egyes embereknek az igyekezete. Hogy a saját hitünkön, a saját jó törekvéseinken felül egy még nemesebb, még nagyszerűbb valóságot megtapasztaljunk. Ehhez pedig el kell jönni, át kell élni ezt a nagy eseményt.